Ne rosszalkodj. Kezdjünk hozzá a mai meditációnkhoz. Néha szoktunk olyan meditációkat csinálni, ahol a közös meditációt egy-egy személynek ajánljuk föl pár másodpercre. Most két olyan személyt kaptunk itt ebben a csoportban, akikért többek között zajlik majd ez a meditáció. Arra kérem azokat, akik otthon ülnek, és lenne nekik olyan személy, akire szeretnék, hogy koncentráljunk. Lesz egy olyan pár másodperc, ahol is azok számára is lehetőséget adunk, akik nincsenek itt és nem tudták megnevezni az illetőket, ahol is rájuk gondolunk, bárki legyen is az bárhol a világon, aki tudja, hogy kinek akarja az energiát lehozni, pontosan irányítsa arra a személyre, akire kérné. Jó? Nem tudom, elég pontosan fogalmaztam ezt. Akit tudunk itt most a csoportból megnevezünk, pár másodpercre pedig adunk időt azoknak, akiknek van saját betegük vagy problémával küzdő társuk, hogy megerősítsék. Helyezkedjetek el kényelmesen. Végtagjaitok pihenjenek lazán. Figyeljünk a testünk belső pontjára, az itt és most pontba, a köldökünk mögött, a medencénkben van ez a pont, ahova összeszedetten befelé tudunk koncentrálni. Ez az itt és most pont, szedjük össze a figyelmünket, amit a szünet szétszórhatott. Próbáljuk megtalálni ezt a belső pontot felkészülve a meditációra. Vigy egy mély levegőt, majd fújt ki. Második mély levegő, majd engedd el. Harmadik mély levegő, szívd be jól, tele a tüdődet, majd tartsd bent, ameddig kényelmes, ameddig bírod. Ha már nagyon tágul a rekesz izom, és úgy érzed, hogy kényelmetlen, akkor fújt ki szépen a levegőt lassan a saját tempódban. Képzeld el, mintha a fejed tetejéről indulva egy mély, nyugalmat hozó áramlat indulna el. Olyan, mintha langyos méz folyna a fejedre, és borítaná be lassan a testedet. Fejedet, az arcodat, nyakadat, vállaidat, karjaidat, mellkasodat, hasadat, hátadat, combjaidat, lábszáraidat, le egészen a talajig. Érezd be, hogy pihen a tested.
felszámolásnál, de azt fogod érezni, hogy egyre nehezedsz, hogy egyre beljebb, mélyebbre zsüppedsz a székedben, vagy az ágyadban, ha fekszel otthon. 10, 9, 8, egyre lejjebb és lejjebb. 7, 6, 5, egyre lejjebb, mélyebbre. 4, 3, 2, 1. Leértél egy belső, mély tudatossági szintre. Teljesen laza, egészséges vagy. A tudatodat megtartod. Magad előtt egy ajtót találsz. Olyan ajtó, mintha liftajtó lenne. Van rajta egy nyitógomb. Nyomd meg a piros gombot, és az ajtó feltárul előtte. Megérkeztél a föld belsejébe. Egy tágas, csodálatos teremben találod magad. Egy barlangszerű, hatalmas csarnok van. A barlang termének a falai borítva vannak minden színben pompázó, tündöklő kristályokkal. Sziporkáznak és csillognak körülötted. Tudd, hogy biztonságos helyen vagy. A lelked otthonában. Jól érzed magad itt. A szíved telve van szeretettel és hálával. Ez a hely teljes emlékezésed helye. Minden tapasztalatod ebből az életedből és valamennyi életedből itt visszapörgethető és megidézhető. A terem közepén a mennyezetből egy vastag fényoszlop világít alá. Te ösztönösen közelebb mész és beleállsz a fényhengerbe. Tudod, hogy ezzel rákapcsolódtál teremtő lényednek erőforrására. Hála öntél a szívedet, az univerzum minden teremtménye iránt, és a forrásod iránt. Töltekezz ezzel a jóleső érzéssel, amely lassan bejárja a lelked minden zegélycukán. A jobb és a bal oldalon, a fényhenger mellett egy-egy forgó kristályspirált vélsz felfedezni. Ők ősi emlékezetek szerinti legtökéletesebb DNS spiráljai. Ezek tested legtökéletesebb kódjait tartalmazzák. A fénytengelyében állva működtetni kezded a spirálokat, és elképzeled, hogy lassan, lebegve és forogva helyet foglalnak benne. Átkódolják tested alulműködéseit tökéletes egészségre. Egyesülnek jelenlegi DNS szárnyaitól, és felragyognak. A szíved körül megjelenik egy fénygömb. Csodálatos forrása ez szüleid energiájának. Érezd, ahogy édesapád és édesanyád végtelen szeretete feléd árad az aranygömbön keresztül.
Egyesíted az ő teremtő erejüket a tiéddel, és megerősíted egészségi állapotodat által. Ha netán valahol a testedben hideget érzel, vagy tudomásod van arról, hogy alulműködik valamelyik szerved, vagy testrészed, akkor arra kérlek, hogy most helyezkedj vissza abba az időpontba, ahol betegséged gyökere kialakul. Látod a körülményt és a személyeket, amikor is az alulműködésed először felbukkan. Kérd tőlük, hogy menjenek a saját útjukra. Lásd magad, hogy te is elindulsz a saját utadon, teremtő erőt tudatában, és minden lény forrásában egyetértésben. Ott, abban a régi időpontban fogd a fénygolyót, amely egyesíti a szüleit, a teremtő szeretetét, és helyezd a beteg testrészetre, vagy beteg szervek helyére. Most rálépünk egy új idővonalra, ahol minden szándék az újraélesztést, az egyesülést támogatja. A jelenedben vagy, a mostban. A testi, mentális és lelki szinteken a gyógyulás hozzád van igazítva. Látod, ahogy a fénykömből kiáradó szikrák mélyen a szervek sejtjeibe hatolnak. Ahová megérkeznek, ott a szövetek ragyogni kezdenek. Kikereshetsz 2 kristályt a kristálybarlangodból, amelyek a legjobban ragyognak rá. További támogatást nyerhetsz tőlük. A zavart területre helyezheted őket, ahol a teremtő mátrix már végzi a dolgát. Az őssejtjeid termelékenysége 3-szorosára növekedik. E hatékonyság megfelel a lényed minden szintjének és képességének. Észreveszed, hogy a beteg szerved és a környezetében lévő területek frekvenciája megemelkedik. Mondd ki, a belsőmben készen állok a teljes gyógyulás elfogadására. Méltónak, késznek érzem magamat rá. Most egy másik idősíkra térünk, a jövőbe. A jövőből egy fénysugár érkezik és rávetül a jelenlegi időpillanatra. Érzékeled, hogy a megnagyobbodott frekvencia a jövőben is megtartja a most elért tökéletes minőséget. Ez az energiamennyiség mostantól az egész emberiség rendelkezésére áll. Látod, ahogyan a szerved a jövőben is fenntartja az egészséget. Az egészség kisugárzik az életed minden pontjára. A gondolataid és az érzéseid ennek fényében állandósulnak, és a teremtő minőséged emlékezete teljesen visszatér hozzá. Az együttérzés állapotában vagy. Az igazi éned, az új gyógyító
megjelenik a Földön. A gyógyító és teremtő élet színre lép. Elkezdődött. Folyamat aktív. Most. Szeretetben és hálában létezel, amelyet a teremtésben szereztél önmagadnak. Minden alkalommal újra és újra meg tudod ismételni az örökké valóságból a végtelenbe. Most arra kérlek benneteket, hogy azt a gyógyító energiát, amit magatokban felébresztettetek, egy gyógyító fénynyalákként sugarazzuk Budapest fölé egy pontra, ahol találkozik a sok energia nyalák egymással, és egy új, hatalmas erőnyalákot alkotnak. Lássátok belső szemeitek előtt, ahogy egyre nő, fényesedik, terebélyesedik ez az energianyalák. Ezt most már arra tudjuk használni, oda tudjuk vezérelni, ahova szeretnénk. Most arra kérlek benneteket, hogy vezéreljük közösen ezt az energianyalákot Dömötör Józsefné felé, aki reumatikus fájdalmakkal küzd. Közösségünkbe tartozó Judit társunkra, aki eltörte a lábát a mi hamarabbi felépülése érdekében. Köszönöm nektek. Most néhány másodperccel arra kérlek benneteket, hogy tartsuk még egyben az energianyalábot, hogy azok, akik szükségét érzik, abból vehessenek, vagy vezérelhessék azok irányába, akiknek szüksége van rá. A mi dolgunk most, hogy rendelkezésre tartsuk ezt a közös energiát. Egy pár másodpercre szenteljünk ennek figyelmet. Köszönöm nektek. Ha úgy érzitek, hogy feltöltöttetek, és a munkánkat sikeresen elvégeztük, akkor ideje lassan indulni. Keresd meg a szemeddel azt az ajtót, amelyen keresztül idejöttünk. Lépj be és nyomd meg azt a gombot, amely bezárja magad mögött az ajtót. Most 1-től 10-ig fogok számolni. Mire 10-hez érek, te teljesen egészséges, nyugodt, kiegyensúlyozok ezzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Megérkeztél a jelenben.
teljesen egészséges, nyugodt és kiegyensúlyozott van. Ha gondolod, megmozgathatod kézfejedet, lábfejedet, nyújtózhatsz egyet, kinyithatod a szemedet, váljunk kedves egészséget! Köszönöm.